Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves honfitársaim! Ma, amikor összegyűltünk, hogy emlékezzünk 1956. október 23-ára, nem csupán a történelem egy fejezetét idézzük fel. Nem csupán a múlt egy napját, hanem azt a lángot, amely Magyarország szívében kigyulladt, és amely a világnak is megmutatta, mi magyarok nem tűrjük az elnyomást. Mi magyarok méltósággal, hittel és bátorsággal állunk ki a szabadságunkért. 1956. október 23-án a magyar ifjúság, a munkások, a parasztok és az értelmiségiek együtt vonultak ki a utcákra. A műegyetem hallgatói indultak el először, de rövid időn belül a Budapestire is belül dobott. Követeléseik egyszerűek voltak, szabadságot akartak. A Sztálin szobor ledöntése nem csupán egy bronz szobor megsemmisítése volt, hanem a zsarnokság elleni felkiáltás, a szabadságba vetett hit jelképévé vált. És talán ez a pillanat az, amely örökre a magyar történelem lapjára íródott. Egy kis nemzet, amelynek minden külső erő azt súgta, hogy hajtsa meg a fejét, ehelyett felegyenesedett, és kimondta, elég volt. Tudjuk, a szabadságharc leverése szörnyű áldozatokkal járt. A Központi Statisztikai Hivatal 1957. január jelentése szerint október 23 és január 16 közötti emberveszteség 2652 halott, 19226 sebesült, 22 000 embert ítéltek el politikai okokból, és mintegy 200 000 ember, 200 000 honfitársunk kényszerült elmenni az országot. A megtorlás kegyetlen volt. 220-240 embert ítéltek halálra. Közöttük Nagy György miniszterelnököt, Malé Terpál honvédelmi minisztert, Ives Miklós, Szilágyi József politikai vezetőket, Kosonczy Géza pedig még a per előtt a börtönben vesztette életét. Orosz tankok járták utcáinkat, testvéreiket börtönbe hurcolták, de semmilyen fegyver, semmilyen propaganda nem tudta kioltani azt a lángot,